Incsiklandó kókusztekercs látványa szinte nassolásra csábít, bárki, aki ebből vagy a többi süteményből vásárolt, Benit segítette. A paksi kisfiú szem- és arcidegbénulást kapott 4 hónapos korában, jobb szeme pedig hátra és oldalra fordult, rengeteg műtéten van túl, a szeme állapotának további javításához szükség lenne külföldi vizsgálatokra, ami nagyon drága, ezért gyűjtöttek neki. Édesanyja azt mondta, nagyon hálás a rengeteg felajánlott süteményért. Nagyon szépen jöttek a sütemények, és igen sok vásárlónk volt. Köszönöm szépen Bettinek, hogy ezt a vásárt megszervezte, illetve én úgy gondolom, hogy akkora figyelmet kapunk most, akár a városban, akár mondhatni, hogy országszerte, hogy ezt nem is nagyon lehet meghálálni, és így karácsony tövében, karácsonykor azt gondolom, hogy a lehető legjobbkor álltak mellénk, és ezt szeretném megköszönni. 2 napon keresztül zajlott a sütivásár, először Pakson, utána Dunaszentgyörgyön. A 2 alkalom alatt 708 000 forint gyűlt össze. A Paksi FC is segített a mérkőzésen 395 000, az óvodai báb előadáson pedig 97 000 forint folyt be. A gyűjtésben a család átlépte az 5 millió forintos összeget. Beni következő vizsgálatához, kezeléséhez, valamint a többszöri külföldi utazáshoz összesen 20 millió forintra lenne szükség a családnak. Ez az Arnold-Chiari szindróma, ez nem egy egyszerű dolog. Nálunk ugye nem csak a szembetegséggel van, nem ezzel küzdünk, hanem ez egy idegrendszeri probléma. Nem tudom, hogy a fiam 20 év múlva hogy fog mellém állni, hogy ezt így felvállaltuk, de úgy gondolom, hogy vagy egyenesen beszélünk, vagy sehogy. Mi van ott lent? Így örült egy korábbi karácsonyi ajándéknak Benny, a videót édesanyja osztotta meg a közösségi oldalon, ahol már külön csoport is alakult, hogy gyűjtsenek neki. A család az ott megadott számla számra várja a felajánlásokat.